videóban Rapi 1-2-3 vagyok, és ugye kértétek, hogy legyen Steel Brianatos videó, és hát itt is vagyok vele. Event alatt megszereztem ezt a Vampira Cappuccinát. Ja, és amúgy bocs rácok, hogy nem mondtam, hogy mit fogunk ma csinálni. Megmutatom, mert tudjátok, tegnap volt. Hát kedd. Taco Tuesday. És akkor most azt fogom megmutatni, hogy miket szereztem belőle. Egy Vampira Cappuccina, hát ez nem annyira jó, viszont Fuse-ba jó lesz. Mastodino Telepione, hát amúgy ez is jó lesz majd srácok, szerintem Fuse-ba, amúgy menő a karakter. Írjátok majd le kommentbe. És amúgy ezeket csak azért tartom meg, mert ugye ez a kis akkomra fog kelleni, hogy hívják rá, tudjátok, telefonomra, Rebirth-re. A többit meg majd valaki megkapja. Ha úgy gondolom. És hát akkor itt van egy ilyen, ezt amúgy trade-eltem, ja nem, ez az ezelőtti event előtt jött, de ez szombaton, és ezeket már be is tettem amúgy Fuse-ba, majd abból is lesz egy videó, ha ezt kinyitom, elég jó sok százalék volt, közben bezárjuk, mert privát szerom vagyunk, de azért bárki be tudja jönni, szóval elég sok százalék volt a Los Mobilis 16, ezeket is betettem, amúgy ez 2 millió termelt, ez 1,9, ez 500k, az meg az 924k. Ez pedig 1 milliós Grypus Medusa, nem olyan jó, viszont most jön a felső emelet. Ezt trade-eltem, ezt amúgy trade-eltem egyik barátommal, és szerintem nagyon jó Brianot, és nekem tetszik. Ő elég sokat is termel szorzóval, 13-as szorzóval termel 133,2 milliót. Akkor itt van egy dul 4,6 millióval, és annyit termel másodpercenként, és amúgy ez is a Indonézia eventbe jött le, és jött mindenkinek egy Secret Lucky Block, nekem kijött belőle az Esok Sekola, elfordultam így elfordultam, néztem így kifele, csak ugye lentről, és a kisakkom karaktere, ott volt lent, mert ott volt a bázisom, lent néztem, és pont ott volt a szélén, így oda néztem, annyit láttam, megállt. Esok Sekola, azt hittem valami csak bug vagy eltűnt, de nem. Hát kijött Esok Sekola. Ti írjátok meg, hogy aki játszott, annak mi jött belőle. Én nagyon kíváncsi vagyok, hogy nektek mi jött. Nyugodtan írjátok le. Kíváncsi leszek, és ezt kérdezhetitek, hogy ezt a 2,2 milliósat miért nem rakom ide föl, és ezt meg ide. Azért, mert ugye ha a Fuse-ba kijön, például egy ilyet nem akarok, hogy kijöjjön, 86% volt rá. Amúgy bocsánat, hogy nem látjátok a pénzemet. Ott van egy 61,49 trilliómban. És most kell ugye 1000 Rebirth 100 trilliós. Ja. És ha akarjátok, hogy majd fúzoljunk a kövi event után, akkor összeszedek mindenféle, ha azt írjátok, hogy Brian Rodgadotból fúzolj, vagy például Secretből fúzolj, vagy Mythicből, ami, hát nem tudom, hogy megérje, arra várni egy csomó időt, de minden esetre, srácok, megpróbálok, és akkor majd nem 32 perc múlva lesz új videó, shorts lesz, viszont nem 32 perc múlva lesz, mivel nem leszek addig itthon, el kell mennem, viszont a nevemet azt nem akarom mutatni, de hogy mindenki elkezdjen engem befriendelni. Nagyon köszönöm a 110 feliratkozót, innen is. Meg írjátok meg majd, hogy milyen videókat csináljak Robloxba. Meg hogy nektek mi jött persze, nektek mi jött abból. Meg hogy eventkor mi jött le, az is érdekel. És akkor lehet, hogy ha azt befriendelem, lehet. És akkor lehet, hogy trade-elünk, viszont csak is az én privát szerveremen. És úgy, hogy először te adod oda, és nem én. Mert hát nem akarom, hogy beszkemmeljetek, srácok. Szóval például valaki akarja az Esok Sekolát, és ad érte egy
Six-Seven-t, meg például még egy Six-Seven-t, ez csak egy példa, nem muszáj, de akinek van, azt megköszönném. Például Esok Sequoia-ér kész Six-Seven-t, vagy egy Lost Six-Seven-t adni. Ha először ő adja oda, én mindent odaadok, srácok, én mondom, én nem hazudok. Szóval, srácok, amit én megígérek, hogy odaadom persze, meg minden, de írjátok le a neveteket, de nem minden embert fogok befrendelni. Ja, akkor addig megmutatom amúgy a nevemet, hogy be tudjatok frendelni. Vagy majd leírjam. Nem, tessék, itt van. Ez a nevem. 2, 4, 5, 4, 3, 5, 6 PGT-ban. És ugye a Sbéz. Ja, és amúgy lehet, hogy ezekre is tudunk trédelni, viszont ezt elmutatom melyiket, hogy nem adom oda nektek. Ezt a 3-at nem adom nektek oda. És a többi az a tiétek lehet, vagy lehet, hogy kérhetitek, hogy fúzoljál belőle, vagy adod valaki másnak ingyen, vagy trédeljem el. Azt, amit ti akartok, az lesz vele. Viszont akkor mondom, ha például erre akartok trédelni, ezért mondjuk kérnék egy... Hát... Nem tudom. Például, ha ezt kiíred, meg például ezt, azért egy lost kombit kérek. De persze nem tudom, hogy nektek mi van, írjátok le majd azt is, hogy nektek mi van, és akkor hát majd megbeszéljük, hogy kit frendelek be. Mondom, hozzáadlak titeket a privát szeromhoz. A trade után, ami után lezajlott az egész trade, azután egyből kízélek titeket, szóval egyből hogy ne legyetek, tudjátok így a frendeim, mert nekem is kell elég sok helyet. Nem fogok mindent itt befrendelni, mert igazságtalan lenne. Azt hittem amúgy innen úgy néz ki, hogy Job Seatos. Na szóval, akkor 51. Hát akkor srácok, sziasztok! Én Rocky voltam, kövi videó, nem sokára jön. Hát akkor csőztök!